Telekom Aktív Szurkoló Program résztvevői mindannyian a civil munkájuk mellett járnak az edzésekre. Ezúttal különleges helyre juthattunk el, ugyanis távunk egy hajóra szállhatott a Dunán. Lássuk, mivel foglalkozik Attila. Cseppelen vagyunk, a DDSG Manhartnak a telephelyén, ahol én dolgozok, mint hajóskapitány, illetve most már mint forgalomirányító, és ez egy bázisunk, ahol a saját hajóink itt állnak, bárkát javítunk, illetve itt vannak ilyen ki- és beszállás. Tehát ez egy telephely, mint egy bármilyen más ilyen közlekedési cégnél, ahol fuvarozással foglalkoznak. Na, akkor megnézzük. Megnézzük, menjünk. A bemutatás után egy kis szakmai útmutatót is kaptunk, miben különböznek a hajók. Ez egy toló önjáró hajó, aminek itt az órát lehet egyébként látni, a horgonyberendezésekkel, amivel, hogyha nem a part mellé kötnek ki, hanem meg akarnak állni bárhol kikötőbe, vagy kirakása, berakása, vagy bármi olyan manőver van, akkor ezekkel a két horgonnyal horgonyozzák le a hajót, tehát magyarul megállnak, nem kötnek ki a part mellé. Ott távolban lehet látni bárkákat, azokat a bárkákat szokta a hajó vinni, tehát tolja maga előtt. Vannak másfajta hajók is, amelyek nem önjáró hajók, amelyeknek nincsen raktára. Ez egy olyan hajó, amelyeknek raktára van, tehát ebbe ugyanúgy árut visz. A másik hajók, amik tolóhajóknak hívják, azok pedig ilyen bárkákat kötnek össze, 9 darabot, 12 darabot, amilyen erős hajóink vannak, annak függvényében. Miután végigjártunk a fedélzeten, felmentünk a kerékállásba, ahol Attila elmesélte nekünk, miért a hajózást választotta. Isten nyugosztalja édesapám, illetve anyukám még él, és ők mondták mindig, hogy amikor lent voltunk Balatonon, akkor állandóan a hajót akartam el, tehát a vitorlásokon oda mentem, és a kötelet állandóan húzogattam, és mindig mondtam, hogy én ezt szeretném csinálni. Na most ezt most biztos, hogy így van, mert miért ne lenne így. És valahogy úgy jött, hogy akkor, amikor a pályaválasztás kezdett 8-8-ban, akkor én úgy megtetszett nekem az, hogy menjünk el hajózni, nézzük meg, próbáljuk ki. Azért ez egy kicsit másabb, egy szabadabb élet azért itt a hajón. Matroszként kezdtünk, gépkezelő matroszként, és szép lassan a lépcsőfokat azért végigjártuk. Szép lassan akkor második tiszt, akkor, illetve előtte bocman, kormányos második tiszt, első tiszt, és a legvégén, mint hajóparancsnok képen. Mint hajós kapitányképpen dolgoztunk, és hát ez olyan 2001-2002-ig tartott, amikor gondoltam, váltani kellene, de úgy váltani, hogy én nem szerettem volna elhagyni ezt a céget, mert én nagyon jól éreztem magam, meg jól érzem most is magam, tehát gondolkoztam, hogy esetleg nem lehetne valahol valamit más csinálni, de így a cégemből, és adódott egy alkalom, hogy egy különleges lehetőség, hogy hívtak, hogy esett a forgalmi osztályba jönni. És hát az igazgató azt mondta, hogy akkor igazgató, hogy oké, Attila, akkor megnyerted, és így kijöttem akkor a partra. És 2001-2002 óta vagyok a Manhartnál, most már DDSG Manhartnak a forgalom irányításánál. A forgalom irányító hatalmas Fradi szurkoló, ezzel és a hajózás iránti szeretettel pedig nincs egyedül a családban, hiszen lánya is követte ezen az úton. A lányom az a Szarka Évinél kézilabdázott, és ő nagyon szeret, és még most is szereti, csak hogy már ő már tovább lépett, mert tovább kellett lépni, az élet úgy hozta. A hajózás annyira maradt meg nála, hogy ő is egy személyhajózás cégnél, nevet nem mondok, dolgozik. És nagyon szereti a hajózást, és nagyon, nagyon kedveli. Tehát nem a matróz vonal, nem a fedélzeti vonal, a másik, tehát a vendéglátás részben egyetem mellett csinálja, tehát ő ott dolgozik. Tehát így a két vonal az szinte nem ért még össze, de párhuzamosan azért megy egymás mellett. Végül pedig rátértünk magára a programra, aktív szurkolónk pedig gyönyörűen megfogalmazta, miért is érdemes részt venni ezeken az edzéseken. Nekem egy nagyon nagy kihívás ez, hogy mint ahogy a Bence is mondja, hogy nem mással kell, tehát nem egymással versenyezzük a társainkkal, hanem saját magunkkal. És most saját magammal versenyezek, hogy végig tudjam csinálni ezt az időszakot. Ez egy olyan dolog, amit szerintem végig kell vinni, és mindenkinek kéne próbálni, mert ezt nagyon ajánlom. És a másik az, hogy akkor legalább, ha tudnám azt, hogy egy bizonyos mértékben egy rendszeresség, egy sport, egy fitséget, egy mindent ad, mert egy jó kedve. Egészen másképpen érzem magam, amióta ezt csinálom, mint előtte, mert előtte is volt úgy, hogy futottam otthon, de ez a rendszeresség, tehát maga a rendszeresség, társakkal, nagyon jó társakkal vannak.
azt hiszem 3 hete vagyunk együtt, de azért így is már egy, kezdjük megismerni egymást. Tehát egy nagyon jó. Én mindenkinek ajánlom, ha lenne ilyen több, szerintem ez nagyon sokat lendítene az embereknek a hozzáállására. Több ember megismer másikat, és a sport mindig összehozza az embereket. Nagyon jó.